Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban. Ez az áprilisi kiadás. 6 darab étellel érkezem. Ezek azok az ebédötletek, amik nem kerültek bele semmelyik másik videóba, amit készítettem itt a csatornán az elmúlt időszakban. Ezért itt összegyűjtöttem nektek egy helyre mind a 6 ételt, úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog. Lássunk is neki az elsőnek. Brassói fog készülni. Volt 4 darab ilyen kicsit fonnyattabb krumplim már, úgyhogy azt fogom majd olajban kisütni. Ez most itt kb. 800 g comb, mert az volt csak a mélyhűtőben. Az is teljesen jó lesz hozzá, de általában lapockából szoktam készíteni, és már pirítom a hagymát. Meglátom, hogy majd, ha kisültek a krumplik, hogy rögtön átburítom-e ide, ahol a hús készül, mert nem tudom, hogy nem lesz egy kicsit több a hús, és azt se szeretném, hogy az arányok felborulnak, hisz fontos szerintem egy brassóinál, hogy tényleg kb. Fele-fele legyen az arány, úgyhogy azt majd még kitalálom útközben, de mutatom majd, hogyha elkészült. Na hát most úgy értem, hogy nagyon sok levet eresztett ez a hús, úgyhogy most tovább kellett egy kicsit főzzem, hogy elpárologjon a nagy része, de nem baj, így legalább biztosan puha lett, de a lényeg, hogy végre nekiállhattam a krumplikat kisütni. Végül annyira összeesett a hús, hogy a krumplit belekevertem, teljesen jók így az arányok, úgyhogy most kitálalok és megebédelünk, de gondoltam előtte még megkérdezem, hogy ti is úgy szoktátok-e enni, hogy ketchupot raktok rá. Én gyerekkoromban úgy ettem, de most már azért leszoktam erről, csak gondoltam a brassóiról ez eszembe jutott, úgyhogy itt megkérdezem tőletek, hogy ti is ettétek-e ezt így valaha. A következő ebédötlet az egy mátrai borzaska, amit még soha nem csináltam, és nekem nincsen ilyen krumpli reszelőm, ezért konkrétan a robotgépbe raktam bele a krumplikat, és így ledaráltam a szükséges mennyiséget. Megmondom őszintén, nincsen meg a pontos recept a fejemben. Érzésből ízesítettem igazából, került bele tojás, liszt, petrezselyem, só, bors, egy kis szerecsendió, ezekkel ízesítettem. Karajszeleteket előtte egy kicsit beliszteztem, és akkor utána így óvatosan megforgattam ebben a masszában, amihez amúgy kicsit később, amikor már nem tudom, az 5.-6. szeletet csináltam, még egy pici lisztet raktam hozzá, mert a krumpli kezdett egy kicsit vizes állagú lenni, de ettől függetlenül, ahhoz képest, hogy elsőre csináltam, nagyon jól sikerültek, tényleg tökéletesen ropogós lett kívülről, és belül meg átsült a hús. Ezt igazából ilyen lángosszerűen, vagy hát ahogyan mátrai borzaskát enni szoktak, tejföllel és sajttal tálaltam, meg egy kis savanyúság is volt hozzá. Az biztos, hogy lesz utána bőven mosogatni való, de szerintem nagyon megéri, én nagyon örülök neki, hogy rávettem magam, hogy elkészítsem, és akkora mennyiség lett, hogy másnap is ezt tettük. A következő ebédötlet nagyon jó példa arra, hogy milyen az, amikor a fagyasztóból főzök. Volt itthon tonhalszelet, tonhalszték, ezt, ha jól tudom, amúgy a Lidlben is lehet venni, így szelet formájában, de ezt mi amúgy a Metróban vettük. Sült krumplit raktam a sütőbe, megpucoltam egy brokkolit, azt kifőztem, és igazából ebből állt az egész. Annyi, hogy a végén a brokkolira raktam egy ilyen kis szezámmag öntetet, és így fogyasztottuk. Egyszerű, de nagyszerű, nem kell mindig túl bonyolult ebédeket készíteni. Töltött paprika lesz ma az ebéd, ez fél kiló hús, és van 8 darab paprikám, meglátom, hogy mennyi fog majd beleférni, mert nem túl nagyok. Ettől függetlenül fel lesz használva, max, hogyha marad egy kis hús, akkor abból gombócokat csinálok. Már főztem ki rizst, ebből nem biztos, hogy mindet fogom belerakni, sőt,
elég valószínű, tehát fokozatosan adagolom hozzá, hogy azért mégse rizsgombócok legyenek. Fog belekerülni tojás, piros paprika, fokhagyma granulátum, só, bors, és ezt jól összekeverem, amíg ezt összekevertem, vagy hát miután ezt összekevertem, utána kezdem el a paprikákat megmosni, kicsumázni, és akkor utána már meg is töltöm őket, és akkor félreteszem, és megcsinálom ezt a paradicsomos alaplét igazából, amit rántással fogok kezdeni, és akkor így, ha az készen van, mehetnek bele a paprikák. Azt gondolom, hogy a töltött paprikával nem mondok túl sok újat nagyon sok nézőmnek, de gondoltam, hát ha ti is kedvet kaptok hozzá, úgyhogy ez lesz ma az ebéd. Igazából a töltött paprika is már az a fajta étel, amit érzésből ízesítek, tehát nem nagyon követek semmilyen receptet, általában mindig ugyanezekkel a mennyiségekkel dolgozom, hisz mi csak ketten vagyunk, és ez a mennyiség már tudom, hogy kettőnknek akkor ez 2 napra elég, illetve lehet, hogy egy 5. adag is marad belőle, az attól függ, hogy most mennyire vagyunk éhesek vagy sem. Én nagyon szeretem amúgy a paprikába tölteni, tehát én ezt jobban szeretem, mint hogyha csak simán egy ilyen paradicsomos húsgombócot csinálnék, mert a paprika ad egy nagyon jó ízt ennek az egész ételnek, tehát nem hiába töltött paprika a neve. Egy nagyon pici cukrot szoktam hozzáadni, és inkább én egy picit fűszerezem, tehát kerül ebbe a paradicsomos alapba természetesen só, bors, rakok bele egy kis zöld fűszert is, tehát mi inkább fűszeresebben esszük, mint hogy ez nagyon édes legyen, tehát nem annyira a menzás verziót csinálom, hanem inkább már a saját ízlésünkhöz igazítottam. A következő étel konkrétan 5 fő alapanyagból áll: spárga, parmezán, gnocchi, vaj és kakukkfű. Természetesen egy pici sóborssal is ízesítem, de ezek a fő elemek. Nagyon egyszerű, konkrétan 20 perc alatt megvan. Persze, hogyha te saját magad csinálod a gnoccit, akkor tovább tart, de én nagyon szeretem ezt a Lidl-ös gnoccit, gyakran szoktam venni, és tényleg rengeteg időt lehet vele megspórolni. Én is néha szoktam csinálni házit, de azért, amikor az idő szűkösebb, akkor ez egy nagyon jó alternatíva. És igazából miután a spárgát megpároltam, akkor kezdem el szinte csak kifőzni a gnoccit, hiszen ennek 1-2 perc kell csak. Fontos, hogy egy kicsit a főzőlevéből tegyünk félre, mert miután mindent összekeverünk, és rákerül a parmezán, akkor egy kis alaplét, amiben a gnocchi főt, azt hozzáadjuk, hogy egy krémes állagot kapjunk. Nem tudom, van-e itt köztetek olyan, aki amúgy szereti a polentát. Mi nagyon szeretjük, ettől függetlenül viszonylag ritkán van, mert azért nem azt mondom, hogy bármihez lehet enni, de most már egy jó ideje, hogyha ilyen szűzpecsenyét csinálok, vagy így szeletekre felvágva, vagy amikor a sütőbe rakom, akkor nagyon szeretem hozzá ezt a polentát enni, hisz frissen még finom, krémes, mert azért másnapra már össze tud sűrűsödni, de így ez egy annyira jó kis alapot ad neki, mert most nem azt mondom, hogy a sertésszűz az száraz lesz, de mindenképpen kell hozzá valami krémesség, és néha van, hogy krumplipürét csinálok amúgy emellé, de a polenta az pikpak megvan, tehát tényleg pár alapanyag, és szinte
pár perc alatt sűrű, krémes állag lesz belőle, és csak amikor a polentát is elkezdtem csinálni, akkor sütöttem ki a cukkinit, és ez is igazából csak pár alapanyagból áll, ugye a sertésszűz, a cukkini, a polenta, a tej, meg raktam a polentához, amit láthattátok, egy leveskockát, így szoktam ízesíteni. Most már egy ideje a DM-ben veszem ezeket a leveskockákat, mert nincsen benne semmilyen tartósítószer, és amúgy nagyon ízlik is, tehát sokkal jobban ízlik, mint amit a Lidl-ben lehet kapni, ez a saját márkás leveskocka. Úgyhogy most már mindig, hogyha járok a DM-ben, akkor azt veszek. És mint tudjátok, nagyon szeretek szépen tálalni, mert hát én úgy gondolom, hogy az ember a szemével is eszik. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kis összesítő is, és bocsi, hogy most így nem szerepeltem, és csak hangalámondás van, de remélem, hogy így is tetszett nektek, hogyha igen, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!